Én azt gondolom, hogy úgy tudunk szembenézni a múltunkkal, ha szeretnénk a jövőbe tekinteni, hogyha tisztában vagyunk, hogy mi történt. És ehhez hozzájárul az, hogy én is, a magyar társadalom is emlékszik arra, hogy a szüleink, nagyszüleink generációja mi történt 44-ben, mit tett, mit cselekedett, mit nem tett, mit nem cselekedett akkor. Van, amikor feledésbe merülnek régmúlt dolgok, és újra előfordulhatnak, megtörténhetnek. Nekünk az a feladatunk, hogy azért vagyunk ma is itt, hogy emlékezzünk, emlékeztessünk, és ha erre emlékeztetünk és ez sikeres, akkor nem hagyjuk azt, hogy még egyszer ez előfordulhasson. Emlékezet optimális esetben egy kollektív dolog, és az ilyen események is pont erről szólnak, de belülről indul, tehát egy személyes dolog, de én azt gondolom, hogy társadalmi szinten van ennek igazán jelentősége.